Sziasztok, én Renátó vagyok, a mai videó pedig a Poco F6-ról fog szólni, ami hát eléggé megérős ajánlat, hogyha valakinek egy erős telefon kell, méghozzá 200 000 alatt. Még csak hasonlót sem tudok mondani jelenleg. 1,5K-s kijelzője van, Snapdragon 8 Gen 3 chipset ketyeg benne, 12 GB DDR5X RAM-mal és 512 GB-s UFS 4.0-ás tárhellyel és 90 wattos töltéssel, töltővel és tokkal a dobozban, mindezt megjelenéskor is 200 000 alatti áron. Egészen hihetetlen. Kezdjük is a videót! A kicsomagolás a következőképpen néz ki. A Poco dobozban felül találunk egy kisebb dobozt, benne a SIM-tűvel, a használati útmutatókkal és egy szürke szilikontokkal. Alatta maga a telefon van egy tasakban, hozzám ebben a szép zöld színben érkezett, legalul pedig a 90 wattos töltőtégla és egy hozzávaló kábel. Teljes tehát a csomag, minden van, ami kellhet. Nézzük a telefont. A hátlap az nagyon kellemes, matt felületű, csillámos dizájnnal, jó megérinteni, igaz csúszós, így a tok használata mindenképpen javasolt. A hátlapon a kamerák és a LED villanó kör dizájn kapott, a keret is matt, minden gomb a jobb oldalon található, szemből pedig kellemes látvány fogad, mivel a kijelző keret nagyon vékony, mint egy zászlós hajó telefonnál. Az összeszerelés természetesen kiváló, anyaghasználat terén viszont műanyag kerettel és műanyag hátlappal találkozunk. Itt spóroltak, a hátlapon azért érezni a műanyagságot, a szép csillámos dizájn és a matt tapintás ellenére, de legalább könnyű, 177 g, ez jó ekkora méretben. A kijelző fölött viszont egy Gorilla Glass Victus van, rajta pedig egy fóliával gyárilag, és van némi vízállóság is, IP64 minősítést kapott, így a ráfröccsenő víztől is védett. De nézzük is meg ezt a kijelzőt, 1220x2712 pixel felbontása van, 6,67 hüvelykes méreten, szuper éles ez a megjelenítő. LTPS AMOLED panelről van szó, 100% P3 szintén lefedettséggel, 12 bites színmélységgel, 30 és 120 Hz között adaptívan változó képfrissítéssel, és 1920 Hz-es PWM dimminggel, és 2400 nites csúcsfénysűrűséggel, a teljes kijelzőn HDR-nél is 1200 nitre képes. Mondhatjuk, hogy majdhogy nem csúcs kijelző 200 000 alatti áron. Természetesen bármit nézzünk rajta, remekül néz ki, gyönyörűek a színátmenetek, nagyon éles a képe, a fényerő nagyon magas, így napsütésben is tökéletesen leolvasható, az 1920 Hz-es PWM dimming miatt pedig sötétben is kellemes a szemnek. Ráadásul az érintés érzékelés is 2160 Hz-es, ami igencsak jól jön játéknál. Zseniális panel, az egyik, ha nem a legjobb ebben az ársávban. Alatta van egy optikai ujjlenyomat olvasó, ez gyorsan, pontosan felold, bár azért jobb lenne, hogyha magasabban lenne a helye. Hangzás terén is oda tették magukat, van Dolby Atmos 24 bites Hi-Res audio vezeték nélkül is, természetesen sztereó hangzással, a hangminőség remek, talán az egyik legjobb, ha nem a legjobb a kategórián belül a hangzás is. Hardware terén pedig aztán tényleg teljesen beledobtak mindent. Snapdragon 8 Gen 3, ez egy vadi új modern 4 nanométeres chip, 12 GB RAM-mal és 512 GB tárhellyel. Később lehet, hogy érkezik majd belőle egy olcsóbb 8/256-os modell is, ami nyilván még inkább megérős lesz majd, mivel az is bőven elég a legtöbbeknek. A hűtés is komoly, az egész hátlap alatt hőkamra van, Liquid Cool 4.0 Ice Loop Systemnek hívja a Xiaomi. A benchmarkokon középkategóriához képest nagyon magas számokat kapunk, nem sokkal marad el a tavalyi Snapdragon 8 Gen 2-től, főleg inkább GPU-ban gyengébb. A stabilitása is jó, a hűtés remek, 88%-os stabilitással lefutott a stresszteszt, közben pedig nem is volt forró. Játék alatt is tökéletesen ketyeg, az Asphalt 9 magas beállításokon játszható, a PUBG pedig támogatja a 120 FPS-es játékot is, és közben nem forrósodik át, csak langyos a hátlap és a keret. Az oprendszert pedig természetesen nagyon simán viszi. Az oprendszer az Android 14 alapú HyperOS 3 év szoftveres és 4 év biztonsági támogatással. A MIUI-hoz képest igazából könnyedebb az egész, nagyon simán fut, mindenféle röccenés, akadás nélkül. Maga a felület nagyon hasonló a MIUI-hoz, a használat az magától érthetődő lesz bárkinek, aki már használt Xiaomi, Redmi vagy Poco telefont a közelmúltban. Felesleges, előre telepített appok azok sajnos továbbra is vannak, de törölhetők. Reklámok elvétve találhatók meg a
gyári appokban, mint például az AppMall, az továbbra is ajánl ilyen hülye alkalmazásokat, vagy a zene alkalmazásban is vannak app ajánlások. Megvannak a szokásos funkciók is, van alkalmazásfiók vagy sima elrendezés, van oldalsáv, egykezes mód, valamint osztott képernyő és lebegő ablak is. Most belekerült pár AI cucc is, például gesztusvezérlés, de eléggé gyengén használható jelenleg. Hogyha érdekel részletesebben a HyperOS, készítettem már róla egy részletes videót, amit itt fent meg is tudsz nézni. Adatkommunikáció szempontjából is jól áll, van Dual SIM slot, van Wi-Fi 6, benne van a legújabb Bluetooth 5.4 és van NFC is. A GPS gyors és gyorsan pozícionál, a hívás minőség is kiváló volt a teszt során. Van infra is, így távirányítóként is lehet használni, viszont csak virtuális közelségérzékelő szenzor van benne, és nincsen eSIM sem. Az aksi 5000 mAh, ezzel kemény használattal is megvan az egy nap, átlagos, ilyen lightosabb használattal körülbelül másfél. A PC már üzemidőteszten elért 13 óra 3 perccel, körülbelül az átlagot hozza. A töltés 90 wattos teljesítménnyel lehetséges, 0-ról 38 perc alatt töltött fel nálam 100%-ra, bekapcsolva az aksi beállításoknál a töltésgyorsítást, ez így remek érték. Vezeték nélküli töltést viszont nem támogat. Kamerák. Először is ó igen, másrészt pedig ó ne. Az ó igen, hogy végre dobták a 2 megapixeles makrot, ami semmire sem volt jó, végre az van a hátlapon, aminek kell lennie, egy fő és egy ultraszéles szenzor. Ráadásul most az F5-tel ellentétben mindkettő Sony szenzort kapott, 50 és 8 megapixeles felbontással, előbbi optikai képstabilizálással is rendelkezik. A selfie kamera pedig egy 20 megapixeles darab. Az ó ne rész pedig annak szól, hogy eddig szinte mindenben jobb volt a konkurenseknél, itt a kamerás résznél viszont átlagos. Jó fényviszonyok között abszolút korrekt képeket készít. A kontraszt, a vonalélesség az oké, a dinamika tartomány is jó, a színek is szépek, igaz, egy kicsit a színkezelés eltér a valóságostól, mert elég teltek a színek. Részletekből azért van, ami elvész, illetve vannak szemcsés részletek a képeken. Van kétszeres szenzorzoom is, az eredmény egészen jó, bár itt még több részletet veszítünk el. A portréfotók rendben vannak, igaz, néha a bőrtónus egy kicsit furcsa, és néha lágy a végeredmény, de a háttér elválasztás az nagyon jó. Éjszaka van külön éjjeli mód, viszont automatikusan bekapcsol, hogyha úgy érzi jónak. A fotók egészen rendben vannak, szépek a színek és a dinamika sem rossz, de persze részletvesztés vagy zajosodás megfigyelhető, viszont összességében teljesen jók. Az ultraszéles az meg már a régóta is ismert darab, 8 megapixeles Sony féle egység. Jó fényviszonyok között lehet vele jó képeket készíteni, jó a dinamika és a színek is, valamint a látószöge is egészen nagy. Éjszaka használható, a színek egészen jók, viszont a felvételek elmosodottak, szemcsések, lágyak, az elsődlegesnél sokkal gyengébbek. A selfie-k átlagosak, nem mondanám se rossznak, se kifejezetten jónak őket, videók terén pedig maximum 1080p, amit ez a szenzor tud. Videózni a hátlapon az elsődleges az 4K 60 képkockával tud, a felvétel minősége szuper, éles, jók a színek és a dinamika is. Mozgás közben viszont a stabilizálás nem tud tökéletesen dolgozni, egy picit ugrál a kép, de annyira még nem zavaró. Éjszaka felvételek eléggé zajosak, elmosodottak, de a színek rendben vannak, igazából ezen a szinten még egészen jól használhatók. Az ultraszéles 1080p 30-as felvétel tud közepes minőségben, nyilván sokkal rosszabb, mint az elsődleges 4K felvételei. Éjszaka a videók sötétek, szemcsések, zajosak, ezek egyáltalán nem jók, bár ebben a szegmensben ez átlagosnak számít. Hogyha a 200 000 alatti szegmens nézzük, azért van jobb kamerás mobil, például akár a Samsung A55, ez az egy aspektusa van ennek a telefonnak, ahol nem nyomja le egyértelműen a konkurenseket, de azért lehet vele jó fotókat készíteni. Szóval összegzem. Ezt a telefont 200 000 alatt kínálja az Alza, amennyi pénzért igazából nem kérdés, hogy meg kell venni, hogyha egy időtálló, erős telefont akar az ember, egy remek kijelzővel. Hivatalosan a Xiaomi Magyarországon még nem forgalmazza, így azt nem tudni, hogy mi lesz a hivatalos ára, de az Alza elébe ment a dolgoknak, és ennyiért kínálja, mint hivatalos viszonteladó, ők is Csehországból hozzák be a készülékeket. Ezzel az ára jócskán alávág azért jó pár konkurensnek. A telefonban levő kijelző az egyik legjobb, hogyha nem a legjobb ezen az áron, a hardware nagyon erős, remek a hangzás, a szoftver is szuperül használható, és Android 17-ig kap friss
frissítést, a töltési ideje is jó, és az üzemidővel is igazából elégedett vagyok, az átlagos, és van töltő és tok is a dobozban. A kamerák is jók, hogyha jók a körülmények, de az az egyetlen aspektus, amiben nem kiemelkedő a konkurenciához képest. Ez a telefon így nagyon jó vétel már megjelenéskor is, így tényleg jó szívvel ajánlom nektek, amennyiben nem a kamera az elsődleges szempont a vásárláskor. Nem sokára majd mutatom a Poco F6 Pro-t is, de azt előre elmondom nektek, hogy a kettő közül a sima F6 a megérősebb, az igazán bomba ára miatt. Nektek mi a véleményetek az új F6-ról? Beszéljük meg a komment szekcióban. Hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló mobiltesztekre. Köszönöm szépen még egyszer, legyen szép napotok, sziasztok!